Mai vendégünk Kunné Nánási Mónika, a Dériné Kulturális Turisztikai Sportközpont és Könyvtár megbízott intézményvezetője. Üdvözlöm és köszönjük, hogy elfogadta a meghívásunkat. Én is üdvözlöm sok szeretettel a televízió nézőket, és köszönöm szépen, hogy itt lehetek ismét. Kezdjük az elején, hiszen rengeteg program volt a nyári szezonban. Hogyan értékeli a színes nyári programok kavalkádját? Én azt gondolom, hogy most idén-nyáron is egy elég színes és sokrétű program sorozattal tudtunk kedveskedni a város lakosságának. A legelső nagy programunk ugye nyáron az a Birkafőző Fesztivál volt, ami azt gondolom, hogy nagyon színvonalas, és mindenki számára jól megvalósult programként elemezhető, hiszen rengeteg gyermekprogrammal, idősebb korosztálynak, fiatalabb korosztálynak szóló rendezvényel vagy programokkal készültünk a Birkafőző Fesztivál ideje alatt, és igazán jó hangulatban és hála jó Istennek jó időjárási körülmények között valósult meg, bár a pénteki napunk az eléggé esős volt, és sajnos elmosta az esti programunkat, de a szombati nap az teljesen felhőtlenül és jó hangulatban valósult meg. Mi követtem a Birkafőző Fesztivált? A Birkafőző Fesztivál után ugye volt egy játszótérátadó rendezvény, ami kint a Rónai Malom területén valósult meg, ott is egy nagyon hangulatos programot sikerült létrehoznunk, és azt gondolom, hogy azon a napon a családok igazán jól érezhették magukat, a gyermekeknek több kis koncerttel kedveskedtünk, népi játszótér volt kint, Teszvesz Alapítvány itt volt velünk Szolnokról, itt volt velünk a Vörös Kereszt, a Máltai Szeretett Szolgált és különböző kézműves foglalkozásokkal gazdagították azaz napi programunkat, és egy nagyon jó hangulatú délután tudtunk kint együtt eltölteni a családokkal. Illetve ezt követte ugye az augusztus 20-ai rendezvényünk, ami most egy háromnapos rendezvény volt. Sajnos ott is a pénteki napot az eső egy kicsit módosította, picit később, de mégis meg tudott valósulni a Magyar Rapszódi Projekt koncertünk egy óra csúszással, de le tudták játszani a koncertet, és akik ott maradtak velünk az időjárás ellenére, azok egy nagyon jó hangulatú koncerten vehettek részt. A szombat, illetve a vasárnapi napja pedig önmagáért beszél. Szombaton ugye egy családi nappal egybekötött programunk volt, ahol gólyalábas nyeszletbakabászok interaktív showba kapcsolódhattak be a gyerekek, bábszínházban vehettek részt, koncertek voltak, este a Margaret Island-del, illetve kis Kevinnel kedveskedtünk a fiataloknak, és az éjszakát pedig egy DJ Zsoltiék által szervezett retropartival zártuk. Úgyhogy azt gondolom, egy nagyon jó hangulatú családi nap volt az augusztus 19-i napunk, illetve 20-án is hasonló programok voltak kint a Múzeumparkban, amelyet nagy örömünkre egy István a Király Rock Operából idézett dallamokkal sikerült zárnunk. És hát ugye múlt héten valósult meg a városnapunk, ami szintén két részre oszlott volt, egy családi nap programsorozatunk, és ez a templomkertben valósult meg, ami azt gondolom, hogy szintén nagyon jól sikerült, az helyszín az ideális volt a programokhoz, fellépett nálunk Karcagi Nagy Zoltán és Andi a Hello Hello Gyerekek című műsorával. Itt volt velünk az Alma Szószok együttes, sikerült meghívnunk Debrecenből Keresztesi Robertet, aki freestyle labda zsonglőrködéssel szórakoztatta a gyerekeket. Szintén volt kirakodó vásár, kézműves foglalkozás, ligvár. Tehát minden olyan gazdag program jelen volt a templomkertben, amivel a gyermekeknek még szebbé tudtuk tenni a szombat délutánjukat. Az időjárás itt is egy picit megviccelt bennünket, de a esti koncerteket azért sikerült megvalósítanunk, hiszen itt volt a Stone, illetve a Punani Masszív, bár a DJ már sajnos nem tudott színpadra lépni, és fél tíz után a programot le kellett fújnunk, tehát vége kellett, hogy legyen, hiszen olyan esőzés érkezett ránk, ami miatt nem lehetett tovább folytatni ezt a programot. De azt gondolom, hogy ennek ellenére egy jó programról beszélhetünk, egy jó városnapi programról. Én megköszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat, és stúdiónk vendége volt, és beszámolt erről a színes program kínálatról, amely előttünk áll. Köszönöm szépen. Én köszönöm szépen a meghívást.